Következő napirendi pontunk, ugye már egyéb előterjesztéseket belül fogjuk tárgyalni. A 2025 évi belső ellenőrzési tervnek a jóváhagyását. A pénzügyi és ügyrendi bizottság tárgyalta, és nem támogatja a bizottság a belső ellenőrzési munkatervnek az elfogadását. Itt, ha jól tudom, akkor képviselői javaslatot szeretne tenni valaki. Nekem ez van idő. A tervelés valójában nem tudom, ki akarja tenni, nem tudtam. Teljesen minden jóforban, és akkor a bizottság ülésen az merült föl, hogy ne pont ezek és ne pont így kerüljenek a feladatra meghatározásra. Itt ugye a utolsó oldalon ugye meg van határozva, hogy mennyi az a napok száma, amit ő rátölt erre a feladatra, amit mi meghatározunk neki. Mi itt azt látjuk, hogy 40-40 nap van meghatározva, holott neki 130 napot mindenféleképpen le kell fednie a munkavégzése. Ugye a 30 nap soron kívüli ellenőrzés, meg képzés, meg mit tudom én ilyenekkel még ugye van plusz napjai, de ezt a 130 napot szeretünk volna kitölteni, és magán az ülésen nem történt döntés, de miután lement a Városfejlesztési Bizottságnak a ülése, utána itt maradtunk egy ilyen informális ülésen, és azon azt találtuk ki, és közösen a két bizottság, hogy ami eddig meg volt második fél évre határozva, azt a jegyzőasszony javaslatára akkor első fél évben vizsgálja fölül, azzal a kiegészítéssel, hogy ne csak a munkaköri leírásokat nézzen, hanem egy gazdasági átfogó ellenőrzést is végezzen, tehát a normatíva igénylését, mennyi normatívát kapott az önkormányzat erre a feladatra, mennyi lett ténylegesen felhasználva, tehát hogy látszódjon az, hogy esetleg mennyi az a normatíva, amit az önkormányzatnak pluszban kellett kiegészíteni, kellett visszafizetni, tehát ezeket a vizsgálatokat is végezzen, és akkor ezt mi inkább fölemeltünk 65 napra, hogy akkor a 65 napon keresztül, tehát ezt vizsgálja. A második fél évre pedig a civil szervezetek támogatása helyett, mert azt nem tartottuk olyan fontos és nem olyan nagy összegű volt szerintem az önkormányzat tavaly, vagy hát idei évében, ezért inkább a megbízási szerződéseknek a hát szintén egy ilyen kis átfogó vizsgálatot, hogy milyen feladatra volt megkötve, milyen összegben, biztos végzett feladatot, nem végzett feladatot, akár vizsgálva az e-maileket, papíralapú beadványokat, tanulmányokat. De ez melyik év? Visszamegyek 3 éve. Visszamegyek 3 éve maradtunk, fölmerült az 5 éve, aztán jegyzőasszony javaslatára megegyeztünk a 3 éve, és ez az önkormányzatnál is, ha van esetleg hivatalnál, akkor a hivatalnál is nézzék át, és akkor ennek szintén 65 nap lenne az elvégzési ideje. És gondolom, hogy maga az a rendelkezési program, gondolom azt viszonylag be fogja hozni mondjuk a belső pontosan milyen kérdéseket fog vizsgálni, úgyhogy ahhoz majd szerintem újra lehet majd javaslatot tenni, és azt nem tudom, hogy esetleg, ugye van neki ez a soron kívüli ellenőrzésre 30 órája, hogy akkor abban én akkor szeretném, hogyha elkel esetleg akkor részt venni is, amit most a városfejlesztés megkapott feladatot, hogy azt nem mondjuk, hogy mikor időben, tehát először próbálunk szerintem akkor mi vizsgálódni, de legfeljebb amit mi találunk, akkor azt mi átadnánk neki, és akkor utána a végső konklúzió, meg esetleg átellenőrizzük, amit esetleg mi nem vettünk figyelembe, vagy nem láttunk úgy, vagy nem tudtunk esetleg akkor azt kiegészíteni, és akkor úgy adná egy tájékoztatást utána. Valamikor december 31-ig, vagy nem tudom, de ezt majd... Ez csak az utolsó amit ugye a könyvvizsgáló persze nézze ezeket meg, csak én ezzel is kérem a bizottságot, mert a könyvvizsgáló azt mit csinál a fejfédet.
Vagy bocsánat, versenyben igen kevertem össze. Tehát a versenyben bejön ide, megnézi a számlát, van-e szakmai tesérés? Van, pénzügyi jelent van, kimenetező van. Nagyjából ennyit tud, de az, hogy mondjuk az az adott anyag kikerült egy helyre, és ott fölötte a számot, hogy nem fogod tudni. De ezért is kértem itt a bizottság, igen, ez jó, hogy a két bizottság megvizsgálja, amelyik pénzügyi szempontból a pénzügyi részét, a technikai a technikai részét, lesz egy megállapítás, és akkor azt lehet kontrollálni. Ilyen végzettsége mégis csak neki van, tehát neki ő a belső ellenőr, tehát ő tud szerintem olyan igazi konklúziót levonni a kapott anyagból, meg amit esetleg ő hozzának, ami esetleg utána egy további... Hiszem, hogy ezekben a módosításoknak van egy fizikai vagy jogi akadálya, mert ha nincs részemről rendben van, de ha van, akkor azért az észszerűség határain belül maradjunk, ami nem azt jelenti, hogy valamit nem kérünk, hanem most, hogy nem fér bele az idejébe, akkor azt toljuk tovább, és azok teszünk prioritás. Olyat se akarok elfogadni, amit nem tudunk teljesíteni. Nem mi, hanem belső előtt. Én egyeztettem a tervezett javaslatokkal kapcsolatban a belső ellenőret, tehát semmi akadálya nincsen. Ugye a 40-40 napot is megbeszéltük, hogy akkor inkább kerüljön sor úgymond komolyabb, nagyobb orderejű és átfogó témáknak az ellenőrzésére, és természetesen nincs akadálya, hogy akkor felemeljük mindkét ellenőrzési területnél az időtartamot 65 napra. Itt a megbízási szerződéseknél, ahogy képviselő asszony is elmondta, ugye 3 év kerülne vizsgálatra, 22, 23, 24, és ami még ott elhangzott, hogy a pályázattal nem érjük a megbízási szerződéseket, ugye ott igen, tehát a kötelező projektmenedzsmenti szerződéseken kívül nincs más, tehát kifejezetten az egyéb projekten kívül megbízási szerződésekről van szó, illetve a kapcsolatközponttal kapcsolatban én úgy emlékeztem, hogy abban maradtunk, hogy akkor a munkaköri leírások vizsgálata helyett kerül sor egy ilyen átfogó pénzügyi gazdasági ellenőrzésre. Azt beszéltük, hogy egy jó, maradhat. Megnézzük, hogy egyáltalán tényleg jók-e. Jó, maradhat. Tehát akkor a munkaköri leírásai a dolgozóknak, illetve akkor egy ilyen átfogó pénzügyi gazdasági ellenőrzés zajlana. Az így jó részemről jó, egyébként mi is végezzük azt a kis belső ellenőrzést itt az új kollégák is kaptak kritikát néhány képviselőtársamtól így a hátuk mögött, de ezeket az ellenőrzéseket folyamatosan könnyűdik, mi is volt, most már tudjuk, hogy évek óta még nem fogunk temetői normatívát, sőt még jövőre sem fogunk kapni. Most lehanom 26 ez is 20 milliónál több kieskéssel kormányzati bevétel. Sőt, lehet, hogy így évek alatt a 30-as évvel 20-val több millió, hogy miért nem is ez ugye szakmai ipar, mert miért nem kapunk valami motivációt szállítani. És éves szinten több millió járni, szinten 8 fölött sem is pontosan. De már most 26-ra fogunk kapni, mert az idei évben azt a hibát most ősszel kijavított, és már az idei évben újtan mindent csinál, hogy már a 26-ra kapunk. De nem kapunk tavaly sem, idén sem, meg minden viszont tavaly is. De sok ilyen van, ezek már közben jönnek föl, és akkor ezeket folyamatosan javítjuk. Jó, ha nincs akadálya ennek a típusú módosításnak, már se fizikai, se jogi, akkor én azt mondom, hogy ennek az első prioritás most. Tehát van-e valakinek ezzel kapcsolatban egy más javaslata, amennyiben nincs, akkor ilyen szavazásra teszem föl, aki ezt elfogadja, az kérem készfeltartásra. Köszönöm, nincs tartózkodás, nem volt. 8. napi rendi pontunk polgármesteri hivatal átszervezéssel kapcsolatos döntés. Feladatot azt, hogy láttátok van. Sajnos, idézőt teszem a sajnos, mert az nagyon jó, hogy ennyi ételt lehet főzni még pluszba, de hogy 100 fő fölött tudjuk kötelező egy munkatársat keresni, bízunk benne, hogy lesz is 4 centinél lehet, viszont speciális végzettség kell, és akkor remélem van az előterjesztés. Ezt a 8-at és a pénzügyi ügyrendi tárgyat és a határozati javaslat elfogadását javasolja, valakinek van ezzel kapcsolatban más kérdése véleménye. Amennyiben nincs, akkor aki elfogadja a készfeltartása ellen. Köszönöm, ellene nincs tartózkodás, nem volt. Az eredeti. Igen, az eredeti határozati javaslat. Tehát azért mondtam, hogy a pénzügyi bizottság az eredeti határozati javaslatát elfogadta. Jó, a 9-es Miokontok Kft. Ingatlan használati szerződése. Ugye beszéltünk korábban már róla, hogy ez
Szegváron is és Vincenten is, és más településen is, de ebben a térségben így működtet telephelyet, és elég sok csökkent és megváltozott munkaképességi helyi lakost foglalkoztat. A Vincenti telephely igazán nagyobb, hiszen itt egy raktárlati bérel, az étlenjogokat is használja föl. Neki december 31-én lejár a bérleti szerződésük, ugye 5 évre volt kötve, és ezt az idei évben én azt gondolom, jó lenne meghosszabbítani, hiszen ennek a cégnek a tevékenysége szerintem jó, hogy itt van Vincenten, hiszen sok ember munkát adni. Én nekem az lenne a javaslatom, én egyeztettem az ügyvezető úrral, hogy ugye jelenleg eddig 20 000 forintot fizetett havonta az ingatlan használatért, hogy ez duplájára emelkedne, tehát 40 000 forint lenne havonta. És az igazgató úr mondta, hogy ha a határozott idejű, akkor ő ezt is elfogadja, de hogyha a határozatlan idejű, akkor nem kellene minden évben, vagy akár 5 évente, vagy 2 évente hosszabbítani. Én azt a javaslatot tenném, hogy amennyiben a határozatlan idejű ingatlan használati szerződést kötünk, a 40 000 forint bérleti díj az úgymond az első évre érvényes, és utána azt tegyük be, hogy minden évben az infláció kövesse el mérni, éppen hogy minden évben leülünk, hogy most emelgessük, nem emelgessük. És természetesen abban a bizottságülésen volt olyan javaslat, hogyha hány fő alá ne csökkenjen a foglalkoztatói létszám, stabilan tudják ezt az 50 főt tartani, mert most is jóval több van. Mondhatjuk azt, hogy ha 50 fő alá csökken, akkor úgy tét és úgy nyeremény, és újra tárgyaljuk a bérleti díjat, tehát ezt kérhetjük, szerintem ezt tudják vállalni, de én mindenképpen azt gondolom, hogy a 40 000 az legyen, tehát nem maradjon 20, hanem 40, és az infláció követéshez kell. Ugyanezt a javaslat született meg a pénzügyi ügyrendi bizottságon, azzal, hogy mi nem konkrét ügyelirányú javaslatot tettünk, csak szerettük volna, ha ez megvalósul, de függővé tettük, hogy milyen tárgyalási eredmények születnek, és én most szeretném még esetleg azzal kiegészíteni, hogy évente most számoljunk be a testületnek, a munkájukról, és akkor abban látszódik, hogy akkor tényleg valóban megvan az 50 fő, és akkor vagy nem közcég, tehát nem számoltatok. Én alapból ezt nem tudom. Remélem, hogy kedvezmény, azért ez mégiscsak közvetett kedvezménynek minősül, mert azért nem piaci alapon adjuk a... Ez megint olyan kérdést tud vett fel, hogy egyébként mi a piaci alapon nem, mert ennél drágában nem biztos, hogy találsz arra a kérdést. Tehát én azt gondolom, hogy az egyesületeket, akiknek mi támogatást adunk, vagy a közalapítványainkat, vagy ha lenne, ami volt korábban, non-profit Kft., ami már Vincentiek véleménye, a többségnek véleménye az, hogy hál' Istennek nincs. Nekem nagyon jó, hogy már olyan jó, tehát én nem mondom, hogy a beszámolás kötelezőségre tudunk venni. Tehát azt kérhetünk tőle egy ilyen statisztikai adatokat. És akkor neked oda, hogy ezzel nincsen probléma, tehát ezt én meg tudok vele beszélni. És ugye éves statisztikai létszámról beszélünk, mert most, hogyha éppen van egy hónap, amikor 49 van, de az év többi napján meg 57, akkor azért nem süsükőt adjon. De ezt szerintem minden kérhetjük, és szerintem is meg is fogják adni. Szerződés nélkül is, tehát ezzel nincs most. Jó, tehát ezt el fogom. Jó, hát ha jogilag ez belerakható, én azt mondom, akkor beletesszük, de ha ez aggályos lesz, akkor engedjük meg, hogy de abban az esetben az jogilag aggályos, akkor nem kerül bele. Ha nem aggályos, akkor bele fogjuk tenni. Jó? Ha ezt így el tudjátok fogadni, hogy ezzel a kiegészítésekkel nincs jogi aggály, akkor benne lesz, ha meg igen, akkor nem, de akkor függetlenül az adatot, hogy azok szolgáltatják. Jó, akkor gondolom a 40 000 forintot elfogadjátok, hogy a 20 helyet 40 legyen. És akkor az a kérdésem, hogy én csak határozott idejű kössünk, vagy köthetünk határozatlan, ott mindenképpen határozatlan idejűnél ugye az infláció következő betennénk, és egy minimum 90 napos felmondási időt, pont azért, hogy ne járjunk úgy, hogy akkor már nem jöttünk. Jó? Akkor aki ezt így ezzel elfogadja, ezt készfeltartásra ezzel. Köszönöm. Nincs tartóztatás, nem figyeletitek, hanem időseket. Tizedik, Vincenti idősekért az alapítványnak a támogatása. Én most ismerkedtem meg jobban ezzel az alapítványon, ezt az alapítványt önkormányzat alapította egy személyben. És ugye van egy jelenleg 3 fős kuratórium, ami 5 fős, akik már leszerettek volna mondani, de mondhatom azt, hogy könyörögtük, hogy tartsanak ki, mert meg fog változni az alapítvány és az önkormányzatnak a viszony. Ez az alapítvány egyébként szerintem egy nagyon jó
zárt buszon, egyben tartós jól megpakolva, adomány, amit ők karácsonyi vállalatnak is és folyamatosan osztják ki. Az előző időszakban sajnos ugye neki kellett raktárhelyet biztosítani, egy üres önkormányzati ingatlant kaptak meg, de sajnos olyan feltétellel, ami nagyon szerencsétlen volt és szerintem nagyon hibás döntés volt, hogy a közüzemi órákat igazsága nem ugrett. Viszont azt tudjuk, hogy ott nincs fogyasztás, viszont mivel hogy közüzemi és nem lakossági szolgáltató, ezért alapív van. És jelen esetben az alapítvány kérte a szüneteltetését a szolgáltatásnak 2 évvel ezelőtt jogszerűen, nem kapott rá semmi választ, most meg 2 év után kapott 2 évre menő gázszámlát 570 000 forint értékben. Na most az alapítványnak erre valóban nincs forrása, hogy ez a mi alapítvány, mi nem adunk erre neki pénzt. Tehát rakunk a nyakába egy kötelezettséget, amihez nem biztosított a forrás. És most az a kérdés, hogy az alapítvány ezt végelszámolják, tehát tartozik, és mondjuk elviszik a szolgáltatók a gázolásnak, a villanyórát hasonlóan kultúráztató, és akkor nem vesz meg itt a mi ingatlanon, vagy pedig jó gazdag mozgossága, mint alapítvány létrehozó, idézőben teszem a tulajdonos szót, akkor igenis felelősen gondolkozó, és az alapítványnak a célját, célkitűzését komolyan gondoljuk, és ezt a gázszámlát, ami a mi ingatlanhoz kapcsolódik, tehát ha nem iratják át a nemükre nekünk, akkor is ezt ki kell fizetni. Hogy ezt átvállaljuk tőlük, vagy támogatásként odaadjuk, és akkor január 1-től tisztalappal indulunk, mert ezeket a mérőrásokat vissza fogjuk kiadni az önkormányzat nevére, mert ott van a helyén, mert egyébként olcsóban kapunk mindent a központi közbeszerzésnek. Köszönhetően, de ugyanúgy meg fogjuk vizsgálni, hogy van-e még ilyen ingatlan, ami át lett iratva másra. Egyébként tudok a sporttelep, az is tőszabálytalanul, mert magánszemély nevére lett átiratva, a vicc kategóriába tartozik. Tehát a sporttelep is most tájékoztatunk bennetől, hogy január 1-től vissza is az önkormányzatra. Ahol persze olyan közüzemi szolgáltat, vagy előfizető van, mint egy iskolán, vagy akárgyatot, azokat persze nem. De ahol a mi hozzánk kapcsolódó funkciók vannak letöltve, azt mind visszaveszünk. Tehát még egyszerűen nem fordult elő, hogy innen gázos gyilkokat elvinnek azért nem tudok a lévők. Ráadásul mondom olyan, hogy az alapítványt nem is tudja miből kigazdálkodni, hogy az előterjesztés erről szól, hogy az általunk alapított alapítványnak az idei évi ilyen típusú költségeit, tehát a közüzemi díjat és a könyvelési díjat, azt, hogy átvállalnánk, és jövő évben a költségvetésünket pedig ennek megfelelően próbáljuk majd összerakni, hogy komolyan gondoljuk az alapítvány működését, akkor felelős az, aki megoskodjuk. Erről szól az előterjesztés. A pénzügyi bizottság ülésen szóvá tettük azt, hogy a számítani törvény előírja, hogy a számlát észszerű időn belül ki kell állítani, és elég méltatlannak tartjuk, hogy egyébként meg is határozza a számítani törvény, hogy mi az észszerűség, az 15 napot jelent, és elég méltatlannak tartjuk azt, hogy 2 éve visszamenve kiállított számlát. Viszont természetesen egyetért négy hangulag abban, hogy javasoljuk ennek a megfizetését, de úgy, hogy abban az esetben, hogyha mégsem lenne szükséges ennek a 2024-es kifizetésének, nem jön kikapcsolási értesítő, meg ilyenek, akkor csúsztassuk már át a 2025 évi költségvetési évre, hogy már ezt az évet megeljük, meg azért ahhoz képest meg elég nagy összeg. Jó, ezt mindenképpen, tehát a részletfizetési kérelmet be tudják nyújtani még az idejébe, aztán most erre vagy válaszolnak nekik, vagy nem, vagy nyom kikapcsolási értesítő, vagy nem, de most látva azt, hogy azért nem sokára vége van az évnek, annak kicsi esélyt látni, hogy évben is viszik a szolgáltatók az órát, de ha döntés megszületik, és nem kapnak részletfizetést, és majd sor is fizetni kell, január elején tudjuk. Ugye az már jövő évi költségvetés lesz. Akár 24-re is tudjátok fizetni, de ha lehet, akkor jó, egyébként szerintem most ez a helyzetben nem változott, mert a likviditel vissza van, most ez a néhány százezer forint rendelkezésre áll, tehát azt is mondhatjuk, hogy nem kérjük részletfizetést, kifizetjük és akkor eltűnt, vagy pedig azt mondjuk, hogy kérjük, majd legfeljebb kapunk 6 hónapot, jövőre 6 hónap alatt fizetünk vissza. Nem biztos, hogy van ennek értelme, de elvállalhatóak. Hát a hatódónak már nem tesz rá, hogyha a fizetési törlesztési lehetőséget nem ad rá a szolgáltató, nem fizetés esetén határidőben akkor nyomja ezeket a 40 eurós idézőjelben bírságokat. Tehát én azt gondolom, hogy ez most néhány százezer forint, ezt akár egyre is tudjuk, de tehetünk rá kísérletet, vagy az alapítvány tehet rá kísérletet arra,
valahogy részleteket befizesse meg. De ha ezt meg megkapja támogatásként tőlük el már, akkor ne parkoljon a számláját pénzt, akkor fizesse is egyébként, szerintem. Hosszú távon szerintem lehet, hogy gondolkodni kéne, hogy egyáltalán körül abba a helyiségbe a gáz. Mert ez minden évben produkálni fog egy olyan 200 forintos különböző gázköltségeket. Hát ha hozzánk kerül, akkor ugye szerintem változott a díj is kevesebb lesz, de akkor ezt megvizsgáljuk, hogy egyáltalán ahonnan kiköttetnénk a gáz, hogy később mibe kerülne ezt visszaköttetni, mert ha nincs használva, nincs. Egyetlen egy légkondival meg lehet tolni, hogy egy évi gáz alapdíjból ki lehetne finanszírozni. És akkor használunk, mikor akarod, nincs rajta alapdíj. Én azt gondolom, hogy mindenképp ezt a támogatásról döntsünk úgy, és akkor azt meg megnézzük. De mondom, ebből szerintem az idejében már. Nem muszáj, de mindegy, két ötlen köztük vagyok el, hogy annak elején meg a pénz megvan rá. Én tudom, hogy jobb mindenen túlesni, de én már csak egy kicsinyes bosszúként is, de a szolgáltatóval szemben a részletfizetéssel élnék, tekintettel arra, hogy ők hibáztak, hogy nem küldték ki a számlát, akkor kapják meg ők is a pénzt csöpögtetve. Hát oké, csak ehhez neki hozzá kell járulni, hogy megkapassa, mert mondhatja azt, hogy nem adok. Jó, de rendkívül méltatlannak érzem ezt. Tehát 2 évre visszamenőleg kiküldeni alapdíjas számlát egy köztudottan idős emberekből álló alapítványnak, tehát ez rendkívül. Ez szolgáltató sajnos személytelen, mert ugye ez már a mesterséges intelligencia működik, tehát hogy nem. Tehát nincs érzelem mögött, tehát hogy hát, idősökért küld alapítványt, a mesterséges intelligencia nem is ez, hogy ez egy jogi személy, vagy magánszemély. Tehát a magánszemélyben se tesz különbséget Pista bácsi meg Sárovics közt, hanem vagy magánszemély, vagy jogi személy, és akkor ennek be. Vagy a plusz az önkormányzat, ugye nálunk más a rendszer, hiszen ez a központi közbeszerzésnek köszönhetően, de az pont a múlt ülésen volt, például még jóval olcsóban beszerezett jövőjétől a vizet. Jó? Megpróbáljuk a részletfizetést, mondom, csak nem ezen tudjuk mondani a kifizetésre, ezt meg tudjuk oldani szerintem az idén is. És akkor elfelejtett, hogy nem terheljük az elnök azt mondta, hogy a papírokat itt gyorsan menjen az ügyfélszolgálatra. Várjunk, hogy most jön, vagy nem, fogjuk használni. Ezt így is úgy is ki kell fizetni. Mondom, ha ez 8 millió forint lenne, én is azt mondom, hogy verjük az oszlop nagyon. De mivel hogy ez 570 000 forint, azt hiszem, hogy valami nézhet, hogy 500 az, akkor nincs különbség. Jó? Akkor aki ezt elfogadja, hogy készfeltartást terveznek, köszönöm. Nincs tartózkodás, nem volt úgy, de ezt még az elején szerettem a végén szólni, mert most lehetőség van mindenkinek nem csak újra, de ő lesz le. Aztán ha valaki szeretne, akkor érezni. Nagyon szépen köszönöm a szót. Nem tudom, hogy külön-külön mondjam el, vagy egyben mondokám. Hát ha válaszolni kell rá, akkor lehet külön-külön, ha meg valamelyik megjelent. akkor ott majd. Majd jelzem. Hát rögtön itt az elsőnél. 2024. november 8-án jeleztem, küldtem egy e-mailt jegyzőasszonynak és polgármester úrnak. Itt a Benne utcával szemben, a Szabadság utcán a útirányjelző táblát meg kéne emelni. Milyen jó, hogy leírtam a közmeghallgatáson, egy néni ugyanezt kérte, és aztán az internetről láttam, hogy ez sikerült. Ezt nagyon szépen köszönöm, hogy ezt sikerült kivitelezni. Nem tudom, hogy mennyit javított a helyzeten, amennyivel megemeltünk, de az biztos, hogy javított. El lehet látni adat, ez biztos, de én ki is próbáltam. Igen. Előtte is utána. Ez egy balesetveszélyes és egy régi, tehát régi probléma. Ugyanezt szeretném javasolni a Szent Imre Közösségi Háznál lévő buszfordulónál van az a tábla, hogy azon már csak pár betű van. Ezt nézzük már meg, hogy ott kell még annak a táblának lennie, vagy sem. Tessék? A buszfordulóban az a minőségjavító program. Nagyon csúnya rontja ott a közterületet. Adott esetben egyébként azt ki lehetne használni reklámfelületnek. És az is egy kis pénzt hozhatna adott esetben. Úgyhogy még ebbe kérném a segítséget. Következő december 4-én írtam néhány javaslatot. A Petőfi utca nagyon szűk,
és ott annak ellenére ugyanakkor meg forgalmas, viszonylag forgalmas, és most a közelmúltban eléggé csapadékos volt az időjárás. Petőfi utca le lett aszfaltozva, de nem kapott nemes vakolat, nemes patkát sehol, még a kereszteződésekben se. Lényegben az autósok, hogyha szembe jön egy másik autó, le kell, hogy térjenek, fölhordják a sarat, elsüllyednek mellette. Szóval eléggé csúnya, én is megnéztem, hogy milyen helyzetben van ez a utca. Érdeklődnék, hogy ebbe lehet számítani majd előrelépésre, ez egy lakosság. Felolvastam a bárnál, hogy utcapatkázásra. Igen. Na, ha benne van, akkor ennek örülök. Én Azt mondod, kéne már lenni. Tessék? Annak már ott kellene lenni. Igen. Vagyis papírosban. Hát, valóságban. Ezért javaslom. Ezeket megnézzük, bocsánat, és erre egy azonnal jön a reakció, hogy ugye már az önkormányzat telephelyén egy támogató anyagformára egy helyi iniciatív vállalkozó segítségével előállított egy jelentős mennyiséget. De fog majd idejönni januárban egy komolyabb teljesítményű gép, ami minden frakcióra voltva fog leverálni, tehát a 2 centi alapok is, meg a 2-5 vagy 2-6 közötti frakció, és ezzel viszonylag sok nemes patkát tudunk még készíteni, meg ha megtaláljuk a 40 a húzókövet, amit elvileg már megvettünk júniusban, és még megvan valahol, hogy az is jelentős mennyiség, ami jövő évre is, ahogy láttátok a pályánkat, tettünk, de szerintem pont hasonló mennyiséget, úgyhogy nemes patkára rá fogunk menni. Hasonlóit megemlíteni, hogy a Rudas utcát is elhatározták, csak földet fölöslegesen, tehát ott is azt a földet, a sarat el fogjuk vinni, mert csak a régi szélesebb és ott annyira nem. Ott a földes patka, ahol 2 autó szembe elfér egymással, nem is mindig föl, ha csak nem valaki jobban lenne, de a Rudasnál ugye nem fér el. Ott a sarat is fel fogjuk szedni, és ugyanúgy nemes patkába fogjuk megcsinálni, mint ahogy az összes többi fog. Ugye ez jó anyag rendelkezésre fog állni. Én is hozzá tudok majd járni, ha minden igaz, a hétvégén már előrelépés lesz. Hát örömmel igen. Lehet azt is, hogy disznóvalva képzitek a fát, akkor visszatalálkozunk. Megfelelően, nagyon jó. És a társaim. Nagyon jó. Rakjuk föl a Facebookra majd. Következő javaslatom, amit elküldtem szintén december 4-én, javasoltam itt a központi kóp előtti virágágyások rendbetételét. Eléggé gyalázatos állapotban van, a 3-ból 2, ugye az egyiket azt a Városvédő és Szépítő Egyesület tartja rendszeresen karba. Nagyon jó ötlet és köszönet a munkáért. Hasonló formában kellene a másik 2-t, igaz, hogy a nagy felületről beszélünk. Méltatlan a település legforgalmasabb pontja, és azt látja az ember, hogy nem gaz, hanem valamilyen rejtélyes növény vagy dísznövény él azon a területen évek vagy évtizedek óta, de sajnos a közlekedők sok esetben a személymeletónak is használják, tehát non-stop lehet látni ott különböző alumínium dobozokat, meg egyebeket. Sokkal jobb lenne, hogy rendezettebb formában tudnánk ezt a területet használni. Én felajánlottam, illetve adtam azt az ötletet, hogy az önkormányzat akár támaszkodhatna több civil egyesületre. Én a Szívű Mincent baráti társaságnak a segítségét felajánlom, illetve saját képviselői tiszteletdíjamból is virágok vásárlását abba be tudok szállni. Nagyon nagy örömmel, illetve a saját fizikai munkámat is, hogyha ezt szervezetten az önkormányzat vezetésével meg tudjuk oldani, akár tavasszal, mert az kőműves munka is van benne. Tehát ott azok a lapok, azok a kis bástyák vagy támfalak, azok meg vannak repedve, tehát kőműves munkát is igényel. Akkor már a 2 már úgy azt veszik el, mert akkor egy a városvédők egyet a szívjuk. A gondosság alá jön, akkor annak a gondozása megvan. A szegények elváltása van, arra kérlek, hogy majd be magunk vissza, tehát hogy akkor tavasszal szólj már nekem, nem kell testületülésen, hanem fölhívsz, megbeszéljük, kivisszük megint a fiúkba, és akkor meg lesz csinálni. Szeretnétek, hogy és akkor megcsináljuk. Szuper. És akkor erről nem küldtem anyagot, de most szeretném szóba javasolni. Arra kell kérném a város vezetését, hogy jelezzenek már a közútnak, valószínűleg közutas, sőt szerintem túlkér a közutas terület. A volt Kamilla Patika, most benne gyógyszertár előtti buszmegálló
útszakaszok, kátyús, Szóltam. a busz pont belemegy, megáll a csapadék, fölcsapja az utasokat, ráadásul Vagyis megyünk, ez jó. törveléket. Így van, így van. Szóltam neki, hogy a hét elején, vagy a múlt hét végén, hogy megköszöntem, hogy felázát följebb raknak. Szóltam a vásárhelyi szakaszmérnök úrnak, és akkor mondta, hogy meg fogják csinálni. És jelenleg ugye hideg aszfalttal tudnak dolgozni, de megcsinálják azt mondani. Nagyon jó, szuper. Volna fejében, hogy az idén belefér. Mondtam neki, hogy ha lehet minél előbb, mert hogy én is tapasztaltam azt, hogy pont ahol megállapodott. Így van, és az is egy viszonylag forgalmas. Megígérték, hogy megcsinálják, kikártyúzni. Jó, jó, szuper. És akkor az utolsó, ez csak egy ilyen felvetés, hogy nem tudom, hogy ki a Városfejlesztési Bizottság, vagy kit illetne egy ilyen közös gondolkodás. Azt, hogy ki azt te is szavaztál, hogy tudod. Hát nem az, amit most akarok mondani. Hogy egy közvécét lehetne létesíteni, akár kettőt is. Ez sem egy új keletű kérés, tehát lakossági kérés. Például a művelődési ház mögötti játszótérnél jelentett ez megjelent évek óta problémát főleg a kisgyerekes családok részéről, hogy hova menjenek el helyre. Adott esetben a művelődési ház funkcionál ilyen jellegű szolgáltatása, de az sincs mindig nyitva, pláne nyári időszakban, amikor már estefele is, tehát hosszabb ideig van, világos, és ott vannak a gyerekek. Szóval ez kellemetlenségeket tud okozni. Adott esetben a településünk emez oldalán, tehát itt az órás felüli részen is, oda is járnak ki kutyát sétáltatni, az öregek leülnek ott a kút körül, egyebek, tud kellemetlen pillanatokat okozni, pláne csobogó víz bizonyos személyeknél. Lehet, hogy megérné elgondolkodni, hogy esetleg oda is valami megoldás. Nem azt mondom, hogy fűzzelvasak is, ha belehúztunk akkor is, csak kezdjünk el gondolkodni, hogy szerintem ez egy reális és valós igény lenne. Legalább a kettő hely közül egyre egy közvécét létesíteni. Nem hiszem, hogy mondjuk kérés, de megnézzük, a műfelszót hamarabb érzem én azt, hogy fizikálisan esetleg ki lehet alakítani, meg fogjuk nézni, mert azért ezek se olyan egyszerű szabályozási környezetesen sem. Persze, ezért mondom, hogy egy közös gondolkodást igényel, és azért javaslatot Azért ennek a fenntartása is viszonylag költséges szokott lenni, de megnézzük, hogy esetleg az épülethez kapcsolódóan arra a rendszerre rákötve, de mégis egy külső, sok benzinkutnál, hogy egy hívőre van, és akkor majdnem, hogy egy tartástól függetlenül, de esetleg lehet, és majd akkor arra kell figyelni, de megnézzük. Nagyon szépen köszönöm. Valakinek még egyebekben. Visszatérve sajnos az odafelújításhoz, mert igazából nem hangzott ez a téma. Tehát ugye az az állítás, hogy a Városfejlesztési Bizottság nincs kint és nem szól időben, ez egész egyszerűen nincs így. A jegyzőasszonyt hívtam telefonon és kértem abba az intézkedését, hogy a folyosói szintek teljesen rosszak a felújított oldalnak. Ez azt jelenti, hogy a akadálymentesítés követelményeinek nem felelnek meg. Ez egy új beton, tehát ez nem a régi beton, ez az, amit kópinkat megrendelünk, ennek a szintje nem jó. Remélem, hogy az egyik nem krumplió csoport lesz a másiknak Sebestél, mert gyakorlatilag most kijönnek a csoportszobából és ha mindig marad, akkor ezt a két csoportot majd így fogják nevezni, mert így fognak kinézni a gyerekek. Ez az egyik. A másik, ha bármit is Bocs, de azt mondtam, hogy visszük előbb betelezve, nem? Most a koordinációnak de ezekkel a jelzésekkel kapcsolatban semmi nem történt. Hát ez ma volt, szerintem ez Nem. De az előzőkben is. Erre a jelzésre ma volt a koordináció. Csak ez már késő. Ez késő. Nincs átvéve azért, Hát, sose késő. Nekem jól emlékszem, képviselő úr, vagy tegnap, vagy a tegnap előtti napon telefonon jelezte ezt a szintkülönbségbeli Mikor problémát. voltunk itt a bölcsödén? Múlt héten szerintem. Nekem vagy a Akkor tegnap, héten vagy a tegnap voltatok itt, akkor most volt a előtti következő koordináció, ma majd nincs. Igen, csak az a baj, hogy azt nem értik meg, hogy egy beruházásnál nincsen idő. Tehát amikor van egy rossz dolog, és azt tovább folytatódik, mert elkezdték a folyosói burkolást, akkor az a rossz hír ebben, hogy az se jó. És nem tudom, hogy egyáltalán erre majd lesz egy jó megoldás. További probléma, amit szintén, és nem értem, hogy a műszaki ellenőr, most kit képvisel az ügyben. Van az óvoda
a felújítandó részében 2 darab olyan helység, ahol az étel, tehát van egy mosogató, van egy tároló. Mind a kettőnél színkülönbség van 2 helység között. Én nem tudom, hogy egyáltalán ezt az át lehet adni hatóságilag, mert olyan botlásveszély van, ami ennek a működtetését nem teszi lehetővé. És bármikor fölmerül bármi, ott voltam, és azért nem is megyek már ezekre az egyeztetésre, teljesen fölösleges. Tehát nincs az, hogyha vannak fölvetett problémák, akkor a következő ülésen ezt megnézzük, hogy mi történt vele. Nincs ilyen. Egész egyszerűen nincs ilyen. És ez rettenesen aggaszt, hogy ilyen minőségben készül egy új felújította oda. A másik pedig, ami a mélyfilterezéséből készült dugós álmegyzet, nem tudok ezzel arra tehát ez, hogy nem menjek oda, miről beszélünk. Egy tartószerkezet esetében olyan kötelezettségem is van, hogyha én szakember vagyok és ezt látom, köteles vagyok szólni. És nem érdekel az, hogy kicsoda mit van. Én nem akkor, bocsánat, én felajánlottam azt, hogy másnap reggel kimegyek. Amikor te jössz rá. Én több időpontot felajánlottam. Hát én egyet. Én így áthoztam az e-maileket, mert... Én emlékszek, egy reggel fél 8 talán, vagy 2 óra. Igen, és két időpontot adtam meg, és ott is jeleztem azt, és nem volt ott senki, hogy elmondtam volna, hogy egyébként az előtét alatt csak így kellett volna csinálni, és amikor azt írtad, hogy az elején kellett volna egyeztetni, nekünk senki nem szólt el. Azért én Gáborral egyeztettem maga arról, hogy partonozva lesz, lábjával én úgy emlékszem, hogy kezdésük, mikor kezdjük meg kicsinálják. És egyébként tök érdekes, hogy egy csoportszobában évek ezelőtt megcsinálták ugyanígy, és nem probléma, és nem esett le is jó az előtétfal. Ennél meg most probléma van, egyébként azokat, amit jeleztél, a mennyezetnél azt megcsinálták. Beerősítették. Én ellenőriztem, csak akkor van ez a fajta előadásmód, hogy nem kanékosodok. Ez egyszerűen ez egy jogszabályi előírás, ezt így kell megcsinálni, és ha valaki ezt nem érti, akkor mit csinálja? Nem tudom ezt. Mondom, hogy én nem a szakmai dolgokat akarok vele vitatkozni, hanem a módjáról. Én azt mondom, hogy nem jó, nem tudom szépen leírni, hogy nem jó. Nem jó. A módjával, tehát a hozzáállás módjával. Tehát lehet ezt így is mondani, így is mondani, így is tenni, úgy is mondani. Ebben az esetben, a tartószerkezet esetében ezt nem lehet mondani, csak úgy, jó vagy nem jó. És a tartószerkezetek esetében nincsen minőségi osztály arra vonatkozóan, hogy fönnmarad, vagy nagyon egyszerű. Jó, nagyon jó. Ilyen egyszerű. És hogyha ezt nem értjük meg, akkor sajnos ilyen épületeink lesznek, ugyanúgy, hogy nem értjük meg, hogy később, hogy a műszakember akkor veszi észre, hogy nem jó a szint. Amikor mondom neki, hogy néztétek ezt a szintet, biztos, hogy jó lesz. Nem kell kiegyenlíteni, majd kiegyenlítjük. Na nem egyenlítettek ki semmit, ugyanúgy a rossz szinten megcsinálták a burkolást. Ez tragikus. Azt, hogy újra csinálják. Tehát ha ez nem lesz a végén jó, nem lesz átvéve. De mikor szólunk? Tehát mikor megy oda valaki, aki műszaki elnök, és van jogosultság hozzá, és én, mint képviselő, én megkülő személy vagyok. Be sem mehetnék a munkaterületre. Ez nem így működik. De én bemehetnék. Valójában azért mehetnék be, mert a megrendelő képviselő vagy. Igen. Benne nem volt? Nem. Mert a szerződésben és az építésnapokban nem volt föltüntetve. Ez nem olyan, hogy jártálunk egy építkező. Az építésnapokban is látogatóként, a jelenlőként bemehet. A szerződésben Föntözöd a késések, oda tudsz mehet be. A szerződésben, mint megrendelő, én az önkormányzat képviseletében írom alá a szerződést. Az önkormányzat képviseletében. Az önkormányzat képviselőtestülete az 9 tagú. Tehát ha én polgármesterként azt mondom a kivitelezőnek, hogy már pedig az a képviselő, az most a Városfejlesztési Bizottság elnöke vagy elnök helyettes, akkor oda megy, azt igenis köteles beengedni. Ha engedbe kell engedni, akkor be kell engedni. Abszolút ez nincs így, tehát az építési szerződés már teljesen nincs. Nem, nincs így, de most ez tényleg kártyatkozni, mert azt mondom, szakmában nem akarsz, hát ez az építési szerződés külön rendelkezik arról, hogy ki megy a munkaterületre. Van olyan, hogy fényképes igazolvány lehet bemenni a munkaterületre. Ebben a szerződésben nincs. Tehát még tartozott, ebben a szerződésben nincs ennél a megnyugtató. Tehát ez nem egy olyan szerződés, amivel te gondolsz, ami itt a kivitelezővel van kötve, mert nincs az sem benne, hogy kimehet be. Nincs benne. Ezt azért nagyon csodálkoznánk rajta, mert ez minden szerződésnek alap. Szerintem benne van, na mindegy. A lényeg, de ha oda megyek is, nincsen semmiféle jogosultságom, csak annyi, hogy szólok a jegyzőasszonynak, hogy szóljon a műszakelnek, intézkedjen. Én ennyit tudok tenni. Szerintem meg nem.
visszajelzés és hathatós intézkedés, ezt visszautasítom erőteljesen. Sokszor átbeszéltük ezeket a kérdéseket képviselő urak, illetve Koczka Gábor képviselő urak, több koordináción is részt vettek, személyesen is itt a hivatalépületében is, illetve helyszíni bejárásra is sor került. Az biztos, hogy a munkaterületre beengednek, tehát aki a megrendelő, lehet, hogy nem jogszerűen, de én biztos, hogy -5 fokban, sötétben, este fél 8-kor, zseblámpás és telefonos világítással többen magammal már bejutottam oda. Tehát nem képezett senki akadályt előttem, de többen részt vettek ezen a bejáráson az itt jelenlévők közül. Ugye amikor fölmerültek ezek a problémák, amik jelezve lettek részünkre, beszéltük, hogy a problémákat ketté lehet osztani. Vannak olyan problémák, amelyek már a tervezéskor fölmerültek, és sajnos azokon már nem tudjuk javítani, mert a tervszerű kivitelezést sajnos már nem tudjuk olyan módon módosítani, hogy azokra megnyugtató megoldás szülessen. Itt ugye pont a múltkoriakban a rámpával kapcsolatban, a mozgáskorlátozott rámpával kapcsolatban került sor több fölvetésre, ott, de ebben szerintem Koczka Gábor képviselő úr meg tud erősíteni. Több olyan probléma megoldásra talált, például a vízelvezetés problémája, amit még most lehetett kezelni, viszont van olyan, amit sajnos már most nem lehetett kezelni, például a rámpa dögölésszöge és a rámpából nyíló különböző bejárati ajtók közötti szintkülönbség. Erről szóba is került, hogy ezt majd valamilyen átmeneti vagy egy hordozható technikai megoldással kell adott esetben kivitelezni, mert sajnos a tervhez ilyen szempontból már nem lehet hozzájönni. Én legjobb tudomásom szerint, amik elhangzottak a kooperációkon, illetve akár telefonos jelzésben felé, a folyosói szintkülönbségről vagy a tegnapi, vagy a tegnap előtti napon szólt Szűcs Béla képviselő úr. Még a tegnapi napon felhívtuk a műszaki ellenőrt, tájékoztatást kértünk, hogy az akadálymentes szakmérnök volt-e a helyszínen már, egyeztetette vele, ha nem történt ilyenre sor, nem került ilyenre sor, akkor vegye fel vele a kapcsolatot, és még a kivitelezés befejezése előtt az akadálymentes szakmérnök vizsgálja meg a területet, és ahol lehet, még végezzünk olyan beavatkozásokat, hogy ez a felmerült színkülönbségből adódó probléma megoldásra kerüljön. A mai napon sor került a koordinációra, ahol a hivatali épületben történt egyeztetést követően a helyszínre is kimentünk, ott az összes helység színkülönbségét megtekintettük, ami a folyosóról nyílik. Egy esetben valóban aggasztó a probléma a foglalkoztató helységnél, ott a mai napon a kollégám fel is hívta az akadálymentes szakmérnököt, és megbeszéltük, hogy függetlenül attól, hogy ő mit nyilatkozik, hogy azzal a színkülönbséggel kiadható-e az akadálymentes szakmérnöki hozzájárulás, majd a használatba vételi engedés során vagy sem, attól függetlenül azt az igen nagymértékű színkülönbséget valamilyen technikai megoldással kezelni kell. De ezt Koczka Gábor képviselő úr szerintem meg tudja erősíteni. Amint felénk jelezve lett, a tűzjelző rendszer szükségességével kapcsolatban azt is én úgy gondolom, hogy bármit csak de megerősítést kapott azon elképzelés, hogy figyelembe véve az elkészült villamossági munkákat nincsen szükség a tűzjelző rendszer kiépítésére, de szintén a mai koordináción elhangzott, hogy ezt nyilván eredetben aláírt dokumentumként is elkérjük a felelős tervezőtől ezt a nyilatkozatot. Ami magáként hangzott még el korábban a pótmunkákkal kapcsolatban, ott is úgy gondolom, hogy több körben leültünk személyesen egyeztetni, több körben helyszíni bejárásra került sor, és a kollégámmal, jó magam, Szegedre is átmentünk, ahol a kivitelező műszaki ellenőr, szintén Szűcs Béla és Koczka Gábor képviselő urak jelen voltak az igen hosszas egyeztetésen, és az is elhangzott, hogy a pótmunkára vonatkozó szerződésmódosítás addig nem kerül aláírásra, amíg ez a bizottság jóváhagyását nem adja mind a műszaki tartalom, mind az összegszerűség vonatkozásában. A műszaki tartalomnál a végleges szerződésmódosításba a Szűcs Béla képviselő által javasolt műszaki tartalom kerül be. Ezt azért pontosítanám, ugyanis ez a műszaki tartalom már kész volt, amikor mi az egyeztetésre elmentünk, és
pontosan az ebben a legrosszabb, hogy pont az a folyosói szint nem jó, amit pótmunkába fizetünk ki nagyon sok millió forintért. Annak a padlónak a műszaki tartalmát nem rendeltem meg, és jeleztem is, hogy ez nem jó. Attól talán nem esik senkinek a fejére a padló, de akkor se jó. Nem szakszerű ez az igazság. A pótmunkák összegszerűségét olyan értelemben valóban vizsgáltam, hogy valóban az az értékű munkát, amit pótmunkaként kérnek, azt elvégezték valamilyen formában. Én erre mondtam azt, hogy ilyen. Én azt nem mondtam, hogy ez jó is. Ez azt mondtam, hogy ez már ilyen. Mert már ezen túl voltunk. És mindig az a baj, hogy mindig ezen már túl vagyunk. És egyszerűen nem értem azt, hogy hogyan nem lehet egy ilyen munkánál, ez a két heti kooperáció, ez vicc. A két hét alatt annak halad előre egy építkezés, hogy ezek a problémák megkezelhetőek. Ráadásul van ennek az évnek egy felelős műszaki vezetője, és így nyilván műszaki ellenére, hát beszélgessen. És én nem tudom, hogy tudjuk azt elfogadni, hogy egy 0 kilométeres padló nem az a szinten van, ahol akar tenni. Ezt én, tehát olyan, mint az elég egy gyors, és mondjam, hogy nincs rajta egy gyors, de jól az, nincs jó. Nincs jó, és egy picit elégtelenül értem ezzel kapcsolatban a föllépést. Ugyanakkor tudom, hogy nem az baleset, nem szokatás senkire, de ezt azért én így látom. Úgyhogy én csak ennyit akartam mondani, és ráadásul megnem, még egyszer, ebben az ügyek kapcsolatban, ahol a kivitelező munkák és van a műszaki ellenőrünk, ebben kapcsolatban nekem nyilatkozattételi jogom nincs. Hát ez a tévedés. A szerződés egyértelműen van az, hogy kiemelkedő képviselője, ez benne az építési naplóban, az építési naplóban jogosultsággal lejjön, és azt, hogy írgatunk ilyen jegyzőkönyveket, azt szeretném jelezni, hogy ez nem sokat ér. Az akkor érne sokat, ha egyrészt fölkerülne az építési naplóba, vagy annak a tartalma bekerülne az építési naplóba. Ugyanis a bíróság esetén az, hogy ki mit mond, mit írt rá, nem igazán számít, az számít, hogy az építési naplóban benne van. Azt nem tudom például, hogy a hivatal részéről valaki nézi el, mit kerülnek a naplóba. Hogy azok a bejegyzések valósak, vagy nem valósak. Mert egy ködvér vagy egy késésnél lehet látni, hogy azok igazak voltak, vagy nem voltak igazak. Én szerintem ilyen ellenőrzés nincsen. Én ezt kifogásom alapvetően, hogy nem kezeljük ezeket a beruházásokat úgy, hogy kell. És mindig csak kóstoltunk az események után, és nézzük, hogy mi történik. Úgy, hogy a folyosónál, úgy, hogy az álmodoknél, úgy, hogy az előtétfalnál. Köszönöm. Én annyit szeretnék ezt hozzátenni, és nem személyeskedésből mondom a hangot, de én most azt érzem, hogy hosszásnak akarsz minket számít. Tehát teszel megállapításokat, hogy mi rossz, aztán meg fölemeled a kezet, hogy én nekem erre semmi hatásra, hogy ezt elmondjam, meg leírom, tehát elmondasz valamit, hogy így kéne csinálni, jó, de én nem tudok ebbe tenni, tegyél, oldjátok meg, hogy így legyen. Emlegetted ezt a tűzjelzőt is nagyon sokáig, aztán most kiderül, hogy mégse kell. Pedig ez is veszőparipát, hogy már pedig kell menni mérve. Én nem azt mondom, hogy azt mondom, a tűzjelzővel kapcsolatban kihallgattalak területre is, jó? Az én ezt érzékelem, hogy belekötsz a gipszkartonozásba, és nem szakmai vitába akarok elmenni, hanem akkor menj el abba a munkaidőből, hogy hogy dolgoznak a fiúk, azt beszéld meg velük, és nem mondod, hogy nincs rá hatásköröd. Tehát ha van úgy érzed azt, hogy van hatásköröd arra, hogy beleszóljál dolgokba és véleményt formálj, akkor legyen arra is hatásköröd, hogy az illetékeset beszélj meg. És ne azt várd, hogy a polgármester vagy jegyző menjen, és majd csinálja vigye a hírt úgymond, amit te kitaláltál. Tehát én azt gondolom, hogy ha valaki valamiben beleszól, akkor menjünk az vigye végig. Elejétől a végig. És ezt én nem tudom elfogni kifogásként, hogy nem mehetek be a koordinációra, vagy nem is mehetnék az épületbe, akkor ne is szóljunk bele. Jó? Tehát ha oda mész és találsz hibát, akkor tedd meg, hogy így teszi végig, jó? Tehát ne a hivatal hatását keresd, hogy most is ilyen, hogy a hivatalnak kellene nézni azt, hogy az építési naplóban, hogy miért kéne nézni a hivatalnak? Kinek köteles? Vagy a hivatalnak, vagy a hivatal által megbízott műszaki elemeknek. Akkor bocs, ez van ilyen, nem? Tudjátok ki az, beszéltetek vele, nyilvános a telefonszáma, akkor ne arra, hogy ezt nekik fogalmazd meg, ne rajtunk keresztül üzenges. Tehát ha neked problémád van képviselőként, én elmondtam, hogy én megadom azt a lehetőséget, hogy ezt valóban képviselőként dolgozatok, nem akarok mindent magamnak, és tedd meg és hívd föl. Én átengedtem a lehetőséget, a legelején mondtam is, hogy a Városfejlesztési Bizottság igenis működjön úgy, hogy ellenőrizze az összes beruházási projektet, és ha kell, akkor az elnök vagy az elnökhelyettesét direktbe beszéljen a műszaki ellenőrrel. Kevés önkormányzatnál van ilyen, csak szó. Tehát a polgármester nem enged beleszólást a képviselőknek. Tizedét sem. Én ezt adj az egybe átengedtem. Ne az legyen, hogy kitaláltok valamit,
vélt vagy valósokat, én nem megyek szakmai vitába ebbe bele, pedig néhány beruházás levezényeltem a Szegváron is, és soha nem tudsz probléma senki, nem szakadt rá semmi. De ha ezt fölfedezitek, és van lehetőségetek végig, akkor ne nekünk adjatok ezzel feladatot meg munkát. Akkor beszéljetek a kivitelezővel, a műszaki ellenőrrel, és igenis mondasz, hogy igen, én vagyok a bizottság elnöke, polgármester megbízása úr ott. És ha megkérdezek, nem fogom hozzá nekik mondani. Tehát én ezt nagyon úgy érzem, hogy ott az a sarok az nem jó, ja, egyébként nincs között hozzá, de az nem. Ez a baj, elbazolizáljuk. De ez nem bagatelizálás például, mert a gipszkartonozást is addig nem fogom engedni, hogy lefessék, amíg ti azt nem mondjátok, hogy jó. És hogyha 5 évig az eladásoknak nem mondjátok, hogy jó, akkor 5 évig nem tudnak visszamenni. Ez a része, ez nem. De nem, én addig nem adok engedélyt arra, hogy az legyen, ki legyen festve egy csoportszoba se, amíg ti azt nem mondjátok, hogy jó. Mert én nem akarom, hogy utána megint ez legyen, hogy mi megmondtuk és nem csináltuk meg. És nem arról, hogy leszakad vagy nem szakad. Nézzétek meg, és ha azt mondjátok, hogy jó, akkor jó. Ha azt mondjátok, hogy még oda be kell 20 csavart rakni, akkor majd van lehetőség, persze berakják a kollégát. Tehát ők se ügyék. Tehát az egyik kollégának oda jár a kisfia. Szerinted ő elköveti azt mondták, hogy amit ő megcsinál, az úgy van. Tehát értem én, hogy ez van leírva. Tehát, hogy mondjam, tehát most tényleg szakmai vitába megyünk bele. Nem megyünk bele szakmai vitába. Gyakorlatilag a rögzítési pontok száma az végtelen volt, hogy 0 tartalékkal eljött az állam. De ezt mondod te. Ezt mondom én, igen. Ezt mondom én. Ezt mondod te. Igen. Igen, az alapján mondom, hogy számítással ezt lehet igazolni. Az, hogy valaki mondja, hogy szerintem jó, az szerintem nem releváns. Jó, de most te egyelőre mondod, hogy szerinted nem jó, ő meg azt mondta, hogy szerintem jó, most ebben lehet vitát keresni, bármit elő lehet tenni szabványt, bármit. Oda lehet menni, fogják tekerbe 2 lankot, csimpaszkodják. Ha lesz, akkor igazad, ha nem, akkor lehet, hogy csak kevés. Tehát mondom, lehet ezzel szakmai vitát nyitni, de én azt gondolom, hogy ezeket a vitákat azzal hívjátok, akik ezt csinálják. Tehát jó, nem minket robóztassatok, meg tornáztassatok, aztán majd az jön elő, hogy nem kapok idő vagyok. Mert így is van éppen elég jó, nem szeretnénk pluszkat őket. Tehát megvan az a jó, hogy most is megerősítem mindenki előtt, hogy bármilyen viccenten részlet önkormányzatok által finanszírozott beruházások, a bizottság érdemi munkát tudjon végezni. Ha van megállapításatok, nyugodtan beszéljetek meg velük, én az oldalra fogok állni többségben, amit így mondjátok, mert elhiszem nektek. De beszéljetek meg velük. Jó, tehát ne az ügyet neked már. Azt szokták mondani, hogy addig nincs baj, amíg nincs baj. Amint baj van, akkor tényleg valóban fölmerül, hogy ki a felelős, mit keresett, stb. Én szerintem ezt ki lehetne küszöbölni nagyon egyszerűen. Nem tudom, hogy van-e még lehetőség arra, hogy ezt a szerződést például módosítsuk, ha nem, akkor én szeretném javasolni, hogy az innentől ezután megkötendő összes szerződésben vagy az kerüljön bele konkrétan, hogy ki az, aki bemehet, vagy akkor az, vagy csak olyan címszóval az önkormányzat képviselői is, vagy esetleg még az is javaslat lehet szerintem, hogy belehivatkozni, hogy a városüzemeltetési csoportnak az SMS szerint milyen jogosultságai lennének, és akkor ezt behivatkozni a szerződést, vagy az SMS szerint nagyon sok szerződés van, ami visszahivatkozik a saját ASF-ünkre, de akkor mi meghivatkozhatunk az SMS-ünkre, és akkor abba jelöljük meg a jogosultságokat, a szerződések hivatkozzanak rá, és akkor nincs vita, hogy ki mehet. A mostani szerződés módosítására már nagyon kicsedesség van, mert kincstáron kell átfutatni. A jövőbeniben részemről nincs akadály, hogy bekerüljenek azok is, hogy kik mehetnek be. Jelen esetleg ez azért nem releváns, mert a kivitelező nem tiltott onnan ki senki. Tehát ha most a kivitelező oldaláról mondhatná azt, hogy bocs, te mit keresed itt, elhiszem, hogy képviselő vagy, de mit keresed itt, mert nincs a szerződés bejött. Ha ez lenne, akkor ez tök jogos lenne, de nem így van. Így csak ott van esetleg valaki figyelj, most ezt azt gondolom, nincs baj, ez az általános szabály. De most a kivitelező bevállalta azt, hogy beengedett szerződésen kívül egy képviselőt, vagy 2 vagy 5 vagy a polgármester, és baleset érte, és ezért a felelős, ezt ő most bevállalta. Mert én sem vagyok benne a szerződésből bemehetek, tehát amíg ez nincs rögzítve, hogy ki mehet be, kvázi az senki. De ő ezt lehetővé tette, hogy megrendelő, mert mi átadtuk a munkaterületet. Az azt jelenti, hogy semmi közünk az ott dolgokhoz. Átadtuk a munkaterületet. Majd, ha visszaveszünk a munkaterületet, akkor azért mondom, hogy mehetünk bele szakmai vitába, és majd jó pár évig csinálunk ilyet beruházói dolgokat.
De elhiszem azt is azért, hogy belemeltünk, ez így van. Átadtuk a munkaterületet, ott nekünk keresett valami elvileg nincsen. Tehát, hogyha a szerződésben ezt úgy adjuk át a munkaterületet, hogy ellenőrzési joga van megrendelőnek, név szerint, státusz szerint bármi, ez szerintem akadály nem lehet, de jelenleg nem tartunk így, mert ő nem mondta azt, hogy nem lehet ügyet. Hogyha azt mondanám, akkor se jogosan mondhatnánk, hogy módosan csak szerződés, de valami mondanám. Pont ezzel nincs probléma. Munkavédelmileg esetleg annyi, hogy sikerülték beselépetni a munkaterületet. Ez is a kivitelező felelősség, akit beenged papír nélkül, meg azért is, akkor oda bemegy és hogy esik a fejére, tehát azért akire ráesik, az is felelős, hogy legyen. És ami szerintem most nem itt tartunk, de ennél azért idézőjelben nagyobb probléma volt ez. De egyébként meghallgattam, amit mondom, mert én ma csak azért jöttem be, hogy szóljak nekik az S300-as vagy S20-as szekrényben valamelyik nap kint voltam, láttam, hogy egyetlen egy csővel akarnak beállni. De már hogyha letelepíti az S300-at, akkor legalább álljunk a 2 csővel, 4 csővel, hanem akkor van rá lehetőség arra, hogy bármikor, hogyha valami változik a mérés körül, adott a szekrénynek a fogadóképessége, ne aztán könnyen majd kivésni, vagy fölásni, vagy milyen. Egyébként a gázosokkal is beszéltem, és mindegyik szolgálatkész olyan téren, hogy adatot közölnek. Hát ott is azért csak elállult a srác, hogy tegnap előtt adták le azért a terveket. Mert mondom neki, hogy tudnánk benne lépésüket tenni, csak hogy meg mit, és akkor mikor mondja, hogy a tervek hogy állnak. Mert mit tudom én kicsoda még most. Tehát itt is megkaptuk a kritikát, hogy a gáztervek elkészítése a megrendelő feladata, és hogy ebben késésbe vagyunk, és ki itt a munkavállaló, ki itt a felelős ezért a hivatalba. Aztán, amikor egyeztettünk a tervezővel, kiderült, hogy egész nyáron a kivitelező variált, úgymond a gáztervekkel, mert ő nem azt akarta berakni, amit kellett volna, és most lettek kész a gáztervek is, mint a november legvégén. Tehát kvázi nem a nyilvánkó volt, de ez is ránk volt fogva, csak sumák volt a kivitelező, és a képviselőként megkaptuk ezt a kritikát, és akkor már meg is volt az engedély, a polgármester úr pillanatosan elintézte a gázengedélyt is, és minden ment. Tehát ez sem a hibánk volt. Egyébként nem is tudom, hogy ő hibánk, de nem így csináltuk rosszat, hanem ő variáltunk. Aztán a tervező elárulta, hogy ja, hát bocs, azért nem vagyok kész, mert örökké variáltunk. Abban maradtunk a sráccal, aki a kivitelezést csinálja, hogy mihelyt tudják, abban a pillanatban fogja jelezni, és akkor tudjuk intézni. De egyébként de alapvetően nem ez a probléma. Alapvetően az a probléma, amire Béla próbált rávilágítani, hogy itt vissza kell mennünk 2 héttel ezelőtti kooperációra, ahol megpróbáltam azt javasolni, hogy, illetve most is, hogy legyen egy ilyen kérdezfelelek. Tehát itt jelen helyzetben, tehát Laci félreérted azt, hogy tehát itt kötözködés van, itt nem az van. Az a baj, hogy mi tudjuk, hogy azt hogy kéne megcsinálni, és bennünket nem az bosszant, hogy úgy csinálja meg, hanem sokkal nagyobb erőfeszítést fordít arra, hogy rosszul csinálja meg. Mert akár itt is, ma Margitkának is mondtam, a burkolatoknál. Érted? Nincs egy olyan egységes szint, mert azt mondják, hogy a tervön 2-10 magasság szerepel. Érted? Akkor azt miért nem lehet egyöntetűen az ajtó szemöldökéig rakni? Érted? A másik dolog, a csatlakozási pontoknál, és ezek olyan apró dolgok, érted, amik szakmailag számunkra elfogadhatatlanok, érted? És az a legnagyobb probléma, hogy ez ellen tehetnénk is, és ezt mondtam 2 héttel ezelőtt is, hogy miért nem előre próbálunk meg gondolkodni, miért nem nézzük meg, hogy 1 hét múlva mit fogunk csinálni. Tehát milyen munkákat végzünk el ott jelen esetben az óvodán. Ezt a műszaki ellenőrnek vagy a kivitelezőnek tudni kéne, és hogyha azzal kapcsolatosan, akár nincs azzal tisztában, hogy egy síkba menjenek akár a burkolatok, mert az úgy néz ki jól, akkor kérdezze meg. Mert véleményem szerint ezt bárki el tudná mondani, hogy azért, mert valaki meghatározta a 2-10-et, az nem azt jelenti, hogy alól még berakok az egész laphoz mérten egy 1/3 lapot. És Bélát ez bosszantja meg bennünket, ez bosszant. Tehát
akkor oké, ne nekünk tett fel ezt a kérdést. De ez a baj, hanem miért? Akkor én kérdezem vissza, hogy akkor miért? Erre már tettünk javaslatot a műszaki ellenőr. Nem ért ezek szerint hozzá? Nem, igen, és ezért szeretnénk azt félrenézést, ért hozzá a műszaki ellenőr. De ezeket te is, hogyha kijössz velünk, látni fogod, ugyanúgy, mint ahogy láttad, hogy értelmetlen lekaparni a 100 éves meszet, oda előtétfalkör, te is ugyanúgy látnád ezeket a dolgokat, érted, hogy ezeket meg kéne csinálni. És ezért próbáltam még a mai napon is mondani Margitkának, hogy a műszaki ellenőrt valamilyen formába kényszerítsük rá erre a kérdez-felelekre. De akkor kényszerítsétek rá. De én... Mert miért? Nem, nincs a szerződéses viszonyban. De például államon ez vagy, ez a szerződés, mert én szerződéses viszonyban vagyok a műszaki ellenőr. Igen, de miért van azért, mert te adtad nekem a megbízást. Végig kiütlöttem a hibákat. Nem, Vincentváros önkormányzat a Béla. Igen, és kiütlöttem a hibákat. Képviseli Gémes László polgármester. Igen, és akadályoztatásom esetén ki képvisel. Az és alsó akkor nem szakmavelése, azt mondom, hogy a Városfejlesztés Bizottság fog képviselni, akkor ki? Akkor azt kell mondani, addig ez... De mondom Béla a legelején, a ciklus legelején. De azt folyamatosan nem. Tehát én azt látom, és ebben megerősödött a tudat, hogy folyamatosan ez a típusú felelősség alól kifarolható. Tehát jelenleg úgy néz ki, hogy mondjátok mindig a problémákat, de annak az elhárításában igazán nem akartok részt venni, mert most magad mondtad, hogy nem állok vele szerződéses jogviszonyban. És én, ha leírom, hogy mit, hogy csinálni. ne írd le, beszéld meg vele, ne írd le, beszéld meg vele, menj oda, mutasd meg, hogy szerinted hogy kell, miért csinálja őt rosszul. Tehát nem fogunk ebből a dologba előrelépni, pont erről beszéltem. Ezek után milyen beruházás fog Vincenten megvalósulni ezzel csapattal? Én nem, tehát én úgy mondom, hogy tehát ilyen formában, ahol nincs is jogköröm, és azt gondolják, hogy okoskodok, amíg tartószerűekkel kapcsolatban fölépem, amiket semmit sem. De most véleményt alkotni a jogkörök intézkedni nincs. Én intézkedtem azzal, hogy írásban jeleztem, és innentől kezdve ennek a írásban van, akkor muszáj. Ez a te álláspontod. Most nem szakmázni arról, hogy a tűzjelzőbe is ezt mondtad. A tűzjelzővel azt mondtam... Én értem, de most mi azt elfogadjuk tőled, meg elhívjuk, hogy amit te csinálsz, meg mondasz, hogy minden a legjobb. Én a következőt mondtam. De most csak erre a kérdésre válaszolsz, az a legjobb. Valószínűleg jó. Nem a legjobb, de valószínűleg jó. A tűzjelzővel kapcsolatban azt kértem, hogy tekintettel arra, hogy pótmunkában elretrendelve a csoportszobák elektromos felújítása és elkészült, így az eredeti tervhez képest jóval nagyobb lett az elektromos felújítás, mint ami eredetileg tervezve volt, majdnem 100%-os. Elolvastuk az engedélyesi dokumentációnak a tűzvédelmi tervezetét, és abban az van leírva, hogy amennyiben az elektromos felújítás teljes körű, akkor kötelező a tűzjelző kiépítése. Most szerintem egy vagy kettő helységben nem lett kicserék a alapvezetékelés, és így nem 100%-os a elektromos felújítás, hanem csak 99,8%-os, és így nem kell kevesebb, de mindegy. Hogy? Ez szerintem ennél kevesebb, de mindegy. Jó, most erre megint azt tudom mondani, hogy csak javító szándékot kértem, mert nem tudtam azt, hogy mi van akkor, ha azt mondja a szabvány, ha ez már 70% elér, akkor kell tűzjelző. Azt mondták, nem, a 100% elér, oké. És nem azt mondtam, hogy kell tűzjelző, azt mondtam, hogy kérdezzük meg a tervezőt, így van, azt kértem. Így van, kérdezzük a tervezést, nem akadékoskodtam, csak azt szerettem volna elkerülni, hogy mindent ki van festve, aztán futáljuk a tűzjelzőt, ez ennyi. Bocsánat, a hozzászólásommal azt szerettem volna jelezni, hogy az a kijelentés azért nem helytálló, hogy ezeket folyamatosan jelzitek, és soha semminek nincs foganatja, és soha semmi nem történik. Ez csak arra gondoltam, amikor nem a névre egy emlékeztető, és az emlékeztetőben vannak őrsudások, akkor azokkal nincs aztán semmi sem. De pont hetek óta foglalkozunk vele. Van, amire 4-szer kellett visszatérni, van, amire 6-szor kellett visszatérni, mert az 5. visszatérés után kiderült, hogy a kivitelező nem mondott igazat. Most csak például a gáztervek, ami hetekig a Müllerkön száradt elvileg, hogy nincsen kész. Ezt szerintem ti is meg tudjátok erősíteni, nem tudom, talán 3 koordinációval ezelőtt, amikor még vártunk az engedélyes gáztervre, elhangzott a kivitelező képviselőinek a szájából, hogyha megkapják az engedélyes gázterveket, onnantól nekik 1 nap
egy nap valami kis szakaszon kell a gázcsövet kiépíteni, és egy nap után ők ezt készre jelentik, lehet intézni a szentesi mérnökségtől az órát, a bevizsgálást, a kémény bevizsgálást, minden egyebet. Nem akarok hazudni, az engedélyes gázterv bő egy hete körülbelül, bő egy hete át lett küldve a kivitelezőnek, tehát megvan, ma rákérdeztünk, hogy akkor ugye készen vannak, mert hogy nem egy nap telt el, hogy megkapták, hanem 7 vagy 8 vagy 9 nap, majd közölték, hogy január 6-a előtt ne is számítsunk arra, hogy ők a gázzal olyan szinten készen lesznek, hogy ahhoz ki lehessen hívni azokat a személyeket a szolgáltató részéről, akik ezt átveszik. Tehát ez egy olyan probléma például, ami szerepel az emlékeztetőkben, körülbelül 15-ére tértünk rá vissza, és folyamatosan gyakorlatilag a kivitelező hárít, illetve csúsztat a történetet. Nem, a műszaki, igen, ez igaz, de a műszaki ellenőr viszont az önkormányzatot hibáztatja ezzel kapcsolatban. Igen. De. Akkor még nem maradtunk valamiről, de itt is visszautalok arra, hogy a közbeszerzési eljárásnál a döntést kihozta meg, most nem bántom, csak a példaként hozom föl, a képviselőtestület. Minek is? Mikor nem ért hozzá senki. Tehát ezért is mondtam, hogy a beszerzési szabályozatunk is úgy rossz, ahogy van. Minek képviselőtestületi döntést hozni egy nyertes közbeszerzési, vagy közbeszerzési eljárás nyerteséről. A halvány fogalma nincs a testület jelentős részének, hogy az jó vagy nem jó. És akkor lehet így nem mutogatni, meg oda mutogatni, meg vissza, meg elő. Dők fölösleges. Erre megvannak a kellő szakemberek, ezt úgy kell szállítani, hogy olyan közbeszerzési szakértők kell, akik normálisan összeraknak. Megint mi volt a legjobb ajánlatot, a legolcsóbb ajánlatot elfogadták, és már egyébként sokkal többnyét tartunk, meg másnak tartunk. A kivitelező végig azt hangoztatta, hogy persze csinálni módosítást, meg lehet, hogy csúsznak, de azért a december 16-át tartjuk. Hát megkérdezem, hogy a pótmunkák nincsenek, akkor se lettek december 16-ára, mert vannak olyan munkák, amik nincsenek elvégezve, amit nem érintette a fogmunkat. Tehát ezért is nőfölösleges maratoni testületeket tartunk ilyen ügyeit. Ez csak figyelemfelhívás, hogy amikor a beszerzési szabályozatot fogunk dönteni, hogy dolgok voltam, hogy megszavazzuk ezt a azt, csak akkor vállaljuk is a viselni a következményét, meg a felelősségét, hogy ja, mi szavaztunk róla. És nem a polgárok, akik aláírják a szerződést. Tehát minden ez a döntésnek mindenki is következik. Egyébként egy rövid megjegyzés a tűzjelzőre visszatérve, Margitka átküldtem, mert ez egy kör-e-mail volt. Ennyi volt szó szerint a felelős tervező nyilatkozata. Sziasztok, nem kell tűzjelző berendező. Ez gyakorlatilag, ez nekem műszakilag elfogadhatatlan, mert egyetlen egy jogszabály, egyetlen egy szabály nem említett meg. Ez annyi, mint én azt mondom, elmentem horgászni. Jó, de ezt nem kell elfogadod, mert ugye említő lett az előbb, hogyha figyeltél, hogy ezzel lesz nyilatkoztatva vele rendesen azokon a de akkor valamire hivatkozni. De attól függetlenül azért egy felelős tervezőt csak fogadjuk már leírja, akkor ezt alá is fogja tudni támasztani. Mert ha az egyik szakembert elfogadjuk, aki köztünk, hogy ő olyan szakértő, fogadjuk el a másikat. Én elfogadom, csak a támasztani. Győződünk meg az ellenkezőjét. Én azt mondom, hogy 100-szor is egy a vége, beszélhetünk itt bármiről, sok minden költségvetési kérdés. Egyelőre költségvetésben az sem volt, hogy kartonoznunk kell, meg az sem, hogy festenünk kell, meg semmi. Ezt is meg kell tudjuk oldani. És vitázhatunk róla, összejöhetünk 20 testületülést, meg órákat is vitázhatunk, de szerintem nem a testületekkel a kompetenciára részt. Ezeket meg kell csinálni. És arra kérem most a bizottságot, hogy akkor nézzék meg a kartonozást, és ha jól látták, illetve a festőt, ha nem, akkor meg kell tenni a szükséges intézkedéseket, akkor megtesszük. Jó, egyébként van még valaki. Máté? Igen, szerintem három témakörbe szeretnék felszólalni. Tisztelt Testület, tisztelt Vincenti polgárok! Lenne először is egy kérdésem, hogy küldtem egy munkatervhez való tervezetet, hogy a érvényes ülésekhez, de azt nem tárgyaltunk most munkatervet, hogy akkor az januárra fog maradni ezzel. Megnézzük, amikor oda jutunk meg, hogy tárgyaljuk, de ti is adtuk rengeteg munkát, meg amúgy is sokan azért nem várjátok el 2,5 hónapra a csodát, tegyünk meg változtassuk. Jó, tehát ennél mondjuk fontosabb problémája is volt az önkormányzatnak. A légvitel visszapótlása igen fontos volt. Vagy hogy ne kelljen jövőre normatívát visszafizetni 24 év gazdálkodásra, miért ez is nagyon fontos. És ebből nagyjából mi 3 hónapja fogunk rálátni a dolgokra, akkor azért az első 1 hónap. Keressük a dolgokat, jó, tehát ennél volt fontosabb, és ma megnézzük. Én sem találkoztam vele a javaslatokkal, de nem is.
A találkoztam most próbálja foglalkozni. Azt elismerem, hogy vannak fontosabb dolgok is, csak hogy ugye mindig így volt, hogy akkor a december utolsó kérdésben már ezt átlátom. Én azt gondolom, hogy most a decemberére sikerült nektek adnatok nektek olyan témát, ami minden A második témakör pedig az, hogy a polgármester mondta, hogy ez a gyerekorvosi meghallgatás vagy elbeszélgetés volt. Hát ez tulajdonképpen egy súlyos problémára világít rá, mert tehát itt konkrétan az, hogy akkor január 1-ével kérdéses ez a szituáció. Még nem szólok vissza doktornő, egyelőre feladatállási szerződés, ami szerintem még él, ami alapján, hogyha ő nincs, akkor helyettesítést megoldja. Nem szólok vissza, hogy mi van a január 1 után, véletlenül ez idén szóval ő se tudta még biztosan a végét. Ezt csak jelezte, hogy felfelelődik, hogyha ő kap egy olyan szerződést, akkor már nem lesz. De felajánlott segít tovább, meg helyettesítésről lesz át. Szerintem nem lesz az, hogy január 2 után nem ez igen, ez lenne a lényeg, de ugye a mi bizottságunkhoz ilyen hivatalos megkeresés nem érkezett. Tehát már itt az egészségügyi, szociális egyházügyi bizottsághoz, pedig ezt jó lenne megtárgyalni, kidolgozni a kondíciókat egy ilyen. De mind tárgyaltatok volna rajta osztóorvos, mert akkor azonnal láthatom a másokat. Egyáltalán a körülményeket, hogy hogyan lehetne Mindszentre úgy gyermekorvos csábítani, hogy megéljenek ki eljönni. De hogy lesz milyen? Erre szeretnénk majd az egyik bizottsági ülésre, hogyha a polgármester úr is eljön, meg esetleg a jelenlegi gyermekorvosunk is, hogy akkor leülnénk, átbeszélnénk a témát, mit javasolnak, mit javasolnak. De van valami konkrét javaslatod is, vagy csak beszélgetni szeretném, mert azzal csak az idő telik el. Tehát, hogy lehet egy gyerekorvos szerezni, az ugye az első az, hogy legyen egyáltalán ki jönne. Aztán van olyan, hogy jönne, akkor az majd el fogja mondani a feltételeit. Majd utána azokat a feltételeket mi megvizsgáljuk, hogy tudjuk, meg akarjuk teljesíteni. És hogyha ez van ilyen, akkor van értelme róla beszélni, de addig, hogy a 4,5 órás bizottsági ülésnek 2,5 óra legyen, meg a 2 hetente tartandó 2 naponta legyen, ennek sok értelmét nem láthatnám, hogy most én őszinte vagyok, és őszintén beszélek. Ha lesz erre lehetőség, akkor mindenképpen bizottság is fog tárgyalni, vagy ha lesz olyan orvos, akkor kell is, hogy tárgyaljatok róla, hiszen ővel a feladatállítási szerződést kell kötni. Még az is kérdés, hogy a praxis jogban mi lesz, hogy azt majd pénzéreket nem mondják, visszaszáll, nem száll vissza. Egyelőre itt még nem tartunk, ha a feladatállítási szerződés nem lesz, és mondjuk a doktornő a praxisát 6 hónapig nem tudja értékesíteni átadni, akkor visszaszállhatunk a kormányzat. Mi rendelkezünk fel. Jó, tehát ha eljön az ideje, akkor fogunk tájékoztatást adni, hogy összeülhetnek és akkor tanácskozhatunk. Mindesetre a téma váratlanul értéshez. Jó, de azért mondom, hogy összetelni értelme nincsen, mert egy bizottság nem fog erre előrelépést tudni. Jó, tehát először az a lényeg, hogy találjuk valakit. Ha ilyet tudtok, az tök jó, meg szóljatok, és azért nem kell bizottságülés összehívni és 3 órát beszélni azon, hogy megkeressük-e azt az illetőt. Tehát nyugodtan ezt telefonon is lehet jelezni azonnal, hogy veszük a kapcsolatot. És utána, hogyha bármi lesz, akkor tárgyaljuk a bizottság. Harmadik pedig igen, egy kis korrekció, mert ugye a szociális tűzifával kapcsolatban volt itt anomália. Tehát, hogy igen, a bejegyzést a szociális tűzifa kérelemről, abban ugye az szerepelt, hogy hétfőn lesz bizottsági ülés eredetileg. Én a szombat délután beszéltem jegyzőasszonyon a telefonon, mert úgy értesültem, hogy legyen inkább szerdán a bizottsági ülés, szociális bizottsági ülés. Azt mondta, hogy igen, valóban, mert hogy eddig több kérelmet tudunk elbírálni legalábbis. Tehát, hogy az, hogy tehát amikor ugye polgármester úr mondta, hogy én mit írtam a bejegyzésemben, hogy az a hétfői bizottsági ülés időpontjában teljesíthetőnek láttam. Mert így ugye 3 nap... Bocs, mit írtam? Hát én kedden raktad ezt föl. 17-én kedden raktad föl, én csak annyit írtam oda, hogy bocs, de tegnap nem volt, és egyébként az nem volt rá. Nem ezt írtam? Igen, de tehát az egy olyan fórum volt, ahol a másikhoz képest 4-5 nappal később került ki a bejegyzésben. Ja, az olyan Facebook platform, hogy az nem azonnal jelent
Akkor az Azonnal is törölték a kommentet fél órán belül. A bejegyzésednek, hogy 4-5 nap alatt akkor valamit nem jól csinálnak. Vagy így nagyon jó, és az enyémet azonnal veszik a tiédet, hogy nagyon sokára. Szerintem az adminoknál. Vissza lehet. Oké, csak azon az adminoknál tegyék valamit, mert hogy a bejegyzésért 4 napot várnak, az én kommentem meg azonnal fent van, akkor valamit nem is tudnám. Hát le is törölődik egy fél óra múlva. Arra már nem kaptam a választ, hogy a Facebook, tehát az a fajta algoritmus az figyeli, és ugye én magamban értettem, hogy én hülye vagyok, és ez a szó miatt letöltik a kommentemet, és egyébként elfogadtam, tudomásul vettem, de tudnék a Facebookon mutatni bejegyzéseket, amiben mondjuk én vagyok a célszemély, és a hülye szó volt a legszebb benne, és mondjuk az az algoritmus valamiért akkor nem működik. Tehát én elfogadtam ezt a szónak, hogy a javaslatot tegyük át szeretettel a hétfőről, a bizottság. Lakosok nevében is köszönjük, hogy itt kérem, igen. Tehát, hogy, és én kérdeztem azt a jegyzőasszonytól is, hogy akkor ilyen aggályokra, hogy akkor tudjuk-e számítani még így is időre, mert nem lesz a szociális tűzifa, abban a maradék 2 napban, maximum 3 napban, azt mondta, hogy igen, milyen feltételek mellett is teljesíthető. Szadikány. Tehát a tegnapi bizottságülésnek a döntéseit az ma, meg holnap ki tudjuk vinni. Én nem hiszem, hogy ilyen könnyen kijelentéstek. De biztos. Úgy, hogy egyébként mindenki szabadságon van a héten, és szabadság alatt is jöttek más segíteni a kollégáink. Ezután is köszönöm. Bejöttek. Tehát, mert ugye 20-a holnap, tehát igazán a mai nap kellett volna kiholdják a tegnap délután elbíráltakat. És ahogy képviselő mondta, hogy 9 kérelem van jó ágyok, lehet, hogy 15 köbméter, vagy emlékszem, hogy az fizikai képtelenség. De a szombati napot meg fogjuk tudni oldani, mert a képviselők abban nem azt, hogy megbízunk, hanem ők tudják, hogy mondjuk 1 köbméter az ágy is. És ezzel nem lesz gond, majd a listát összeszedjük, meg a telefonon értesítjük, meg aktivál telefonszámokat. Jó, mert tényleg senki nincs már. Minden esetre még 8 köbméter szociális fizika marad papírban. Papíron marad majd remélem valóságban. Ezért azért hangsúlyoztam, hogy a papírban. Direkt beszéltünk már telefonon, égéri, segítség, mert nincsenek emberök szabadságon. Ez direkt fölhívtam, hogy megmondjuk. Ha egy mód van rá, ne ígérjék, de azt tekintől ki. Nem, biztos lesz, hogy mindent alatt is a rendben azt is valahogy meg fogjuk tudni. Én nem mondhatom nekik azt, hogy majd január 1-től kérem, hogy ne is jóra adni meg fázon. Valahogy nem tudjuk. Én bíztam, hogy ez az a kijelentés. Hát ez a hétfői bizottságira értendő volt, hogy hétfőtől 20-áig kiviszik, akkor azt én azt mondom, hogy az jó. De hogy a szerdai 20-ára viszik, nem mondanám, hogy őzre vállaltam. Köszönöm. Köszönjük. Van-e még esetleg egyebek, amennyiben csak az aktív részvétel köszönöm mindenki. Áldott végig, boldog karácsony! Boldog karácsonyt mindenkinek! Hasznos munkát!